Megvettük neki, és ezt fogja kapni szülinapjára. Ilyen kecsú? Okay. Már elmondtam, hogy mi ez. Kriszti! És hátul a Viki, és most... Sajnálom. Júj! Vagyok a legjobb kameramen a világon. Egy kacsa. Egy kacsa. Ezeket levetetik velünk, mert hogy ők félnek tőle. Hülye, hát ezzel fogom vigyázni. Elhagytam az amszak.